A fekete áfonya áldása, azt szoktuk mondani, hogy Szent Doktor. Igen, Szent Doktor, de miért? Ugye szó volt, megint csak kapcsolódnék ide Galinához, a kapilláris ereknek a működéséről. Ugye a benne lévő lutein az az ínen keresztül azonnal a retinába megy, és azt mindenki tudja, hogy a legtöbb kapilláris ér az a retinában van. Tehát ez azt jelenti, hogy először a szemnek fog nekünk segíteni, akinek 1-es, 2-es, 2,5-es szemüvege van, olvasó szemüvege van, az csináljon egy 3 hónapos fekete áfonya kurát, és utána naponta 1 szemet. Tehát ez azt jelenti, hogy én nekem már 3,5-es dioptriás szemüvegem volt, és most 1,5-es elég, sőt, hogyha rendesen szedem 3-szor 1-et, de én nagyon rendetlenül szedem, tehát én csak általában 1-et, vagy este, vagy reggel, amikor eszembe jut, nem kell szemüveg. Tehát ez azt jelenti, hogy 5 percig tudok szemüveg nélkül olvasni, utána is tudok, de az már nagyon-nagyon rossz, tehát föl kell vennem, de 1,5 szemüveg, 1,5-es szemüveg elég. Tehát egyrészt ez a fekete áfonya, másrészt pedig az ízületekre. Az ízületekre hat, hiszen az ízületeknél is a kapilláris ereket fogja majd tisztítani. Az egyik ismerősem, akivel éppen a Biovíz kapcsán találkoztam, ugyanilyen idős, mint én, gyerekkorában kilőtte saját magát, felrobbant a kezébe a kézigránát, az egyik szeme megvakult, a másik szeme is károsodott, és most már nem látott rajta. És mondtuk, hogy hát próbálja meg, hát nem fogja visszaadni a szemevilágát, de próbáljuk meg, nem lát vele tökéletesen, de visszajöttek, foltokba visszajön a fény a szemévre, és fényeket tökéletesen lát. Tehát nem azt mondom, hogy megjavult, de nagyon-nagyon sokat segített rajta a fekete áfonya. Ráadásul a fekete áfonya azt mondanám, hogy szinte mindenre jó.